Őrült horgászat Afrikában. Narrátor Epres Attila. Fényképezte David Taylor és Takács Péter. Producer Döme Gábor. Jelen pillanatban a napfényes Afrikában vagyok. A napfény az oda lett, az előbb még 100 ágra sütött, de most éppen beborult, és bármelyik pillanatban elkezdhet esni az eső, sőt, mint látszik, már korábban esett is. Egészen pontosan Gabonban, következő horgásztúrám helyszínén vagyok. Gabon egyébként Afrikának a középső nyugati féltekén található, és annak is a fővárosában, Libreville-ben szállt le a repülőnk, ma hajnalban 0 óra 50 perckor. Egyébként egy hosszú út vezetett ide, elsőként Isztambulban szálltunk át, majd utána Kongóban, a félelmetes Kongóban, és onnan jött a repülőnk végre ide, Libreville-be. Az utazás azonban ezzel még nem ért véget, hiszen innen egy újabb repülőúttal holnap reggel elutazunk a horgászatnak a helyszínére. Hatalmas országról van egyébként szó, tehát autóval ez legalább 10-15 óra tenne ki, mire eljutnánk, így egyszerűbb repülővel oda elutaznunk. Miközben még egy további érdekességet hadosszak meg veletek, hogyha ránagyítok a Google Mapre, akkor úgy látszik, mintha pont az Egyenlítőn lennénk, de attól egészen pontosan 50 kilométerrel feljebb található a szálláshelyünk, míg holnap viszont az Egyenlítőt elhagyva annak a déli iránya felé haladunk, és ott lesz a horgászatnak a helyszíne. Gabon Közép-Afrika egyik rejtett gyöngyszeme, ahol az érintetlen esőerdők, a vadregényes folyók és az Atlanti-óceán aranyhomokos partjai találkoznak. Területe 267 000 négyzetkilométer, így majdnem 3-szor nagyobb Magyarországnál, viszont lakossága csupán a negyede, nagyjából 2,4 millió fő. Az ország területének csaknem 3/4-ét esőerdő borítja. Ez az ország zászlójában is megjelenik a zöld színnel. A középső sárga sáv az Egyenlítőt, a napfényt és a tengerparti homokot, míg a kék sáv az Atlanti-óceánt szimbolizálja. A három szín együtt Gabon természeti gazdagságát és földrajzi elhelyezkedését fejezi ki. A főváros Libreville modern és pezsgő tengerparti város. Bár Gabon alapvetően biztonságosabb a térség számos országánál, érdemes a szokásos óvatosságot betartani, akár csak bármely nagyvárosban a világon. Az országban a rendet a hadsereg tartja fent, amely egy 2023-as katonai puccsal buktatta meg az 55 éve hatalmon lévő Bongo család uralmát. Legnagyobb meglepetésünkre sofőrünk nem a nagy reptérre vitt minket, hanem egy magas kőfallal, szöges dróttal körbevett udvarra fordult be kocsijával. Hová kerültünk? Gazella Airport. Gábor el is nevezte a repteret Gazella Airportnak. Jó felé tartunk. Ha össze tudják rakni, akkor ezzel utazunk. Ott a két szárny. Itt van a masina. Nincs itt olyan sok elektronika, meg ilyenek, ami zavarná a közlekedést. Mondjuk propeller sincs. Hamar kiderült, hogy egy reptéri katonai hangárban fogunk várakozni. Repülőnk ugyanis nem menetrend szerinti járat, hanem csak akkor repül, amikor igény van rá. Tehát van elég utas és teherszállítmány, amit el kell vinni a Gamba nevű településre. Az pedig, hogy mivel repülünk, a szerencsém múlik.
Melyik gépe szabad a gaboni légierőnek, éppen ezért menetrend sincs. Akkor megy a gép, amikor ráér. Úgy tűnik, hogy szerencsénk van, a leszállópályáról ugyanis az elnöki gép fordult be hangárunk felé. 3 megkülönböztető jelzéssel ellátott terepjáró elvitte a gép utasait, majd jelezte a pilóta, hogy szállhatunk be a gépbe. Elgurultunk a hangárok előtt, és már emelkedett is a magasba a légcsavaros gép. Jobbra óceán, balra lagúnák és esőerdők vége láthatatlan hosszban. Gamba kisváros repteréről egy kis busz vitte a csapatot a kikötőbe. Itt már vártak minket a hajók, hogy egy 50 perces hajóúttal eljussunk a Sette Câmara nevű faluba, ahol a horgásztábor is volt. Gabon nemzeti parkjai páratlan élményt kínálnak. Gorillák, erdei elefántok és bámulatos madárvilág várja a látogatókat egy olyan tájon, amelyben a természet még szinte teljesen érintetlen állapotban figyelhető meg. A szálláshely elfoglalása után már indultak is a hajók a laguna bejáratához, hogy már az első délután horgászni tudjon a csapat. Oda néz! Hihetetlen élmény, amikor az óceánt a lagúnától elválasztó földnyelvről egy hatalmas elefánt néz le a hajónkra, mintha csak ő is azért állna itt, hogy köszöntse az újonnan érkező horgászokat. Ahogy a hajó kikötött, felkerültek a felszerelésekre a műcsalik, és mindenki keresett egy számára szimpatikus partszakaszt, és elkezdte az Atlanti-óceán halait kergetni.
Hosszú utazás után nem sokat várakoztunk, hiszen a táborhely elfoglalása után 5 órakor az egész tábor, mert nem csak én horgászom itt, hanem összesen 8-an vagyunk a világ különböző tájáról. Megindultunk, és neki kezdtünk az első délutáni horgászatnak. És jelen pillanatban tulajdonképpen az Atlanti-óceán partján még nem tudom milyen nevű folyó összefolyásánál vagyok, majd ki fogom deríteni, hogy milyennek a folyónak a neve, amely most belömlik az Atlanti-óceánba. És most itt próbálok egy számomra teljesen új metodikával, technikával halat fogni. Nagyon különleges élmény már most ebben a pillanatban, amit érzek. Hihetetlen erők csapnak itt össze. Hát elég csak ránézni ezekre az óriási hullámokra, amelyek, ahogy neki tódulnak a parti sekély zónának, találkozva az édesvízzel, förtelmes energiákat szabadítanak föl. Amilyen távolságra csak tudom, megpróbálom bevetni ezt a különleges műcsalit, hiszen véletlenül nem közvetlenül itt a part szélében a legsekélyebb vízben vannak a halak. Szívem szerint beljebb mennék, hiszen nem baj, hogyha a hullámzás felcsap a hónom alá, de az előbb a guide mondta, hogy ne legyek ilyen bátor, nem szabad ennyire bemenni a vízbe, ugyanis előfordulhat az, hogy a cápák egészen kijönnek a part szélébe, és a bottal a fejükre rá lehet vágni, annyira szemtelenek, és hát nyilván a könnyű préda után kutatva akár az embereket is megtámadhatják. Ezt az élményt viszont szeretném kihagyni, ezt nem akarom megélni, úgyhogy hallgatok a jó szóra, és kijjebb jöttem. Itt kiélhetem a távdobási vágyaimat, és kamatoztathatom az ilyen jellegű képességeimet. Itt dobhatok aztán amekkorát csak bírok. A műcsalit a mederfenékre engedve megvárom, hogy lekoppanjon, majd hogy lekoppant, akkor kicsit ráemelve, a mederfenéken pattogtatva próbálom meg magam felé vontatni. De ez nem is olyan egyszerű, mert olyan erős az áramlat, hogy bedobtam magamtól balra, és most a zsinórom egészen jobbra mutat, és nehezen érzékelem, hogy mikor koppan úgy fent a mederfenékre. Mivel az egyenlítőtől nem vagyunk túlságosan távol, erről korábban már meséltem, csak most ugye nem az északi, hanem a déli oldalán vagyunk, ezért nagyon gyorsan sötétedik. Pontosabban 6 órakor világosodik, és 6 órakor be is sötétedik. Viszont a legjobb időszak az pont a napnyugta környéki időszak. Ha minden igaz, akkor olyan 8-9 óráig próbálkozunk, tehát megvárjuk, hogy besötétedjen, aztán még bármi megtörténhet. Ha szerencsém van, akár már az első délután vagy kora este tudok fogni egy halat. Hogy miért? Hát hamarosan kiderül. Ha ma nem, akkor meg majd később. Ezeket a hatalmas hullámokat látva hamar megértettük, miért kötött ki olyan messze a hajónk, és miért kellett több 100 méter gyalogolnunk a parton. A legjobb területeknél lehetetlen lenne megközelíteni a partot a hajóval, ezek között a hullámok között. Még 2 lábon megállni is nehéz, olyan ereje van a sekély területet elérő víznek. Itt az első hal. Gábor már halat akasztott.
Ez szinte hihetetlen. Sikerült akasztanom egy halat. Ezzel a csalival legalább dobtam 100 métert, ami a csövön kifért, és ahogy a műcsali a mederfenékre ért, ahogy sikerült először felpattintanom, azonnal rávert. Itt van már a sekély vízben, csak ki kell húznom. A hullámzás nekem segít. Ne gyere csak szépen koma kifelé. A líder már a kezemben van. Itt van az első halam, amit sikerült már az első horgásznap késő délutánján megfognom. Egy hosszú úszójú jack, ha jól fordítottam. Longfin jack a neve ennek a szép halnak. Mint látjátok, a műcsal is ott van a szájában. Úszik szépen. Tudja, hogy merre kell menni. Az óceánban nagyjából 200 méterre benyúló földnyelv ideális horgászhely. Megvezeti a lagúnából kiömlő édesvizet, ugyanakkor kellően sekély ahhoz, hogy arról horgászni is lehessen. Már ha az árapály dagály állás épp lehetővé teszi. Könnyen előfordulhat, hogy annyira belefeledkezik a horgászapergetésbe, hogy amikor bement, mindössze bokáig ért a víz, 2 órával később meg már a combjánál van a vízszint. Itt az újabb hal. Itt egy újabb, agresszíven védekező hal. A guide-ok figyelmeztettek mindenkit, hogy fárasztás közben, ha lehet, akkor mindenképp tolassanak kifele a sekélyebb vízbe, mert gyakorta a vergődő hal felkelti a cápák figyelmét is, akik előszeretettel követik, és gyakran tépik is le a horogról a megakasztott, elfáradt halat. Ha nem megy a hegy Mohamedhez, Mohamed megy a hegyhez. Visszahúz a hal. Na vajon milyen hal lesz ez? Itt van már a sekély vízben. Gyere csak, gyere csak! Ez egy nagyon különleges hal. Nagyon-nagyon vágytam erre. Gyere, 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 gyere! Gyere, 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 Román, gyere, gyere, gyere! Szerencsére nagyon jól akadt neki. Száj sarkába horog. Itt van az a csodálatosan szép hal, amely pont Gabon egyik jelképe, a gaboni horgászok egyik vágyott hala. Ez a nagy szálhal, ez a pontos neve. Angolul nem tudom kimondani, de ez egy nagyon különleges tengeri hal, amely imádja egyébként a brakkvizeket is, sőt időnként felúszik a folyókba is, az édesvízi folyókba. Látjátok, milyen különleges úszói vannak. Hatalmas, nagy, ilyen előre nyúló csápjai vannak, óriási szája van, nagy duda orra, mint a mi szilvaórukeszegünknek. Egy nagyon különleges, nagyon érdekes hal, miközben egyébként minden úszója rendkívül mértékben szúr, nagyon kell vele vigyázni, óvatosan kell megfogni, és aranysárga színben pompázik. Ez szinte hihetetlen, nagyon szerencsés vagyok, hogy már az első este sikerült ezt a szép halat megfognom.
Ahogy beesteledett, a horgászat még szürreálisabb lett. A hullámzás mértéke egy cseppet se csökkent, de az ember biztonságérzete annál inkább. Bent állni az örvénylő, háborgó vízben, dobni a műcsalit, bízva abban, hogy elkapja egy ragadozó, mindezt úgy, hogy szinte semmit se látni, őrült horgászat. Most azon gondolkozok, hogy hát ez elég nagy örültség. Az éjszaka sötétjében, Atlanti óceánban bent bóklászni. Jó párszor átcsapott rajta a hullámzás. Amikor közel ért a hal, látszódott csak igazán, hogy milyen hatalmas fogai vannak ennek a sügérnek. Ez nem szabad szórakozni. Cubera snapper a neve ennek az extrém kinézetű halnak. Ilyen fogak közül nem menekül a préda. Azt gondolom, hogy ettől jobban nem is indulhatott volna Gabonban az Ndogo, remélem most már jól mondom, folyó, illetve laguna partján a horgászatom. A tegnap este folyamán 3 olyan vágyott halat sikerült megfognom, amelyek a vakkancslistámon szerepeltek. A tegnap esti horgászkaland kapcsán eszembe jut egy bugyuta vicc, elnézést kérek azoktól, akik már ismerik, vagy másként tudják. Lényeg a lényeg, Pista bácsit elviszik életében először egy repülőgépes utazásra, egészen pontosan helikopterrel viszik el, és amikor megteszik az első néhány kört, akkor Pista bácsi megszól és azt mondja, hogy hát erre számítottam. Jó, semmi gond, pilóta megy tovább, vezeti a helikoptert. Újra megszól a Pista bácsi, erre is számítottam. Nem foglalkozik fel a pilóta, vezet tovább. Eltelik 10 perc, megszól a Pista bácsi, hát erre viszont nem számítottam.
nem kérdezősködik a pilóta, leszállnak, és amikor földet érnek, akkor megkérdezi Pista bácsit, hogy mi volt az első gondolat, amikor azt mondta, vagy mi történt akkor, amikor először mondta azt, hogy erre számítottam. Hát arra, hogy ez baromi félelmetes lesz. Hát oké, ez nyilvánvaló. Minden új ügyfélnél hasonló érzéseket vált ki. Mi volt a második, amikor azt mondta, hogy erre is számítottam? Hát arra, hogy be fogok szarni. Oké? És mi volt a harmadik, amikor azt mondta, hogy erre viszont nem számítottam? Hát az, hogy mindez még a nyakamba is fog kerülni, amikor csináltunk egy 360 fokos fordulatot. Szóval valahogy így éreztem magamat én is a tegnapi nap folyamán, amikor az óceán partján horgáztam. Tudtam, hogy extrém horgászat lesz. Tudtam, hogy partról fogok horgászni. Tudtam, hogy be kell menni a vízbe ahhoz, hogy igazán nagyot tudjak dobni. Na de hogy mindez még át is csap rajtam több soron, illetve még azon kell aggódni, hogy esetlegesen mikor harapja meg a cápa a lábamat, hát erre azért nem számítottam. De a legvadabb, legextrémebb dolog az volt, amikor az éjszaka sötétjében a parttól kb. 50 méterre bent a homokpadon álltam, amelyen időnként átcsapott a hullám. Nem volt szabad felkapcsolni a fehér fényt, mert az elvileg zavarja a halakat. Szerintem egyáltalán nem számít, de mindegy, betartottam a guide-nak az utasításait. Csak piros fénnyel lehetett világítani, és időnként, amikor körbenéztem, úgy éreztem, hogy tök egyedül vagyok a vízparton. Úgy éreztem, hogy magamra hagytak, de mindegy, horgáztam tovább, illetve tudtam, hogy a guide-om mögöttem van, szóval ezeket mind összerakja az ember. Ezek most persze mosolygok, de ezek mind-mind olyan élmények, mind-mind olyan dolgok, amelyeket ha az ember nem tapasztal meg, ha ezt nem éli meg, akkor azt gondolom, hogy kevesebb lenne az élete. Az időjárás változatosságát mi sem jelzi jobban, hogy mikor ennek a kis történetnek a végére értem, elkezdett szemerkélni az eső. Hogy ez mennyire intenzív, az majd ki fog derülni, bár a felhőket látva valószínűleg tartós esőre kell felkészülni. Késő délután ugyanaz a tervem, mint tegnap volt. Szeretnék ugyanazon a területen horgászni, és akár még nagyobb vagy másfajta halakat ugyanott megfogni. De mielőtt véget ér a sziasztánk, a pihenőnk, megmutatnám nektek azt, hogy milyen a táborhelyünk, hol töltjük a pihenőidőnket, illetve az éjszakáinkat. Tudjuk, hogy Afrika, illetve Gabon nem a leggazdagabb országok egyike, viszont itt ez a kemping, ez tényleg azt mondom, hogy profi módon össze van rakva, minden megtalálható ahhoz, hogy kényelmesen tudjunk pihenni, illetve a horgászatra megfelelő módon fel tudjunk készülni. Hogyha a víz felől indítjuk a táborhely megtekintését, akkor látható, hogy van itt egy jól kiépített kikötő, itt parkolnak a hajók, illetve itt történik azok horgászatra való felkészítése, megtankolása. Tovább haladva belépünk a főépületbe, ez egyben az étkező és a konyha is, illetve a személyzetnek a hátsó részen a lakhelye. Majd e köré csoportosulnak azok a kényelmes kis bungalók, amelyekben a horgászok megszállhatnak. A mi bungalónk az a 7-es számú, Barracuda névre hallgat, és már is bemutatom nektek, hogy milyen belülről. Milyen szép, igényesen kialakított szoba, természetesen afrikai stílusú, nem ilyen lenne Afrikában, Gabonban. Mint látható, 3 ágy van 2 kisebb ágy, és van egy nagyméretű francia ágy. Ez egy ruhatároló szekrény, majd benézzünk a színfalak mögé, és már is meglátjuk a fürdőszoba első részét, a kézmosót. Tovább haladva, itt a tusoló, majd emellett található az angol WC. Azt gondolom, hogy vízparton, afrikai környezetben ettől jobb szállásra nincs szükség. Ja, és még itt van 2 nyugágy a teraszon, ahol a horgászat fáradalmait lehet kipihenni. Hát remélem, hogy ma este is lesz benne részem. Anything, just one. Just one. Need one to start and then pressure is off. You know? So I've always said I'm not a greedy fisherman. Új nap, új remények.
A csapat két részre oszlott. Az egyik hajó a laguna déli, míg a másik az északi partjára rakta ki a horgászokat. Gábor az előző naphoz hasonlóan az északi partot választotta 4 dél-afrikai sráccal kiegészülve. Ennyire közel még sose voltunk elefánthoz a vadonban. Konkrétan a horgászhelyünk mögött legelészett ez a hatalmas állat. A guidunk szólt is azonnal, hogy tartsunk tisztességes távolságot tőle, mert sose szabad elfelejteni, hogy ezek vadállatok, akik nem mindig veszik jó néven a látogatókat. Általában békések, de előfordul egy-egy morcos egyed a csordában. Az előző nap sikerén felbátorodva Gábor már gyalogolt is be a hullámzásba. Hoppá, talán túlzottan is. Az előző napi figyelmeztetések nem lettek volna elég ijesztőek? De milyenek a horgászok? Szeretik a határokat feszegetni. Csak még egy lépés? Na még egy. Ha még egy kicsit közelebb megyek, pont meg tudom dobni azokat a hatalmas hullámokat. Ahogy a hosszú lapos hullámok elérték a parti sekélyebb zónát, kiemelkedtek és embermagasságúra nőttek pillanatok alatt. Félelmetes élmény ezek előtt állni. Szerencsére, ahogy közelebb értek, már vesztettek a magasságukból, így csupán a feje búbjáig lesz vizes az ember, de legalább meg tud állni a saját lábán. Cápa, kiáltott fel a guide. Gyertek ki ilyen! Ne menjetek annyira be, jött az utasítás a horgásztúra vezetőtől. Jó lesz nekem itt kijebb, ahol csak vádlig ér a víz. A sötétedés beköszöntével a halak is aktívabbak lettek Gábor előtt. Vajon milyen hal küzd a horgon? Mit sikerül kifogni? Megszálltam. Threadfin, azaz óriás afrikai szálhal az este első hala. Rendkívül szép ez az ezüst és aranyszínekben pompázó ragadozó. Különlegessége a dupla hátuszony és a 4-4 fej alatti uszonyszál. Erről kapta a nevét.
www.haldorado.hu. A horgászok birodalma. Mi nem ígéretet, hanem termékeket adunk. De báruházunkban csak olyan termékeket találsz, amelyek készleten vannak, és akár azonnal postázhatók, vagy megvásárolhatók. www.haldorado.hu. Rendelj a webáruházunkból, vagy vásárolj Kiskunhalason, a Haldorado centrumban. www.haldorado.hu. A harmadik napunk szakadó esővel indult, mint a dézsából öntenék. De a hőmérsékletet 1 fokkal se hűtötte le. Maradt a 28-30 fok és az extrém nagy páratartalom. Mivel egy hatalmas esőerdő mellett vagyunk, ezért itt mindennapos az, hogy esik az eső, kisebb-nagyobb intenzitással. Egy 10 perc ezelőtt még olyan brutálisan esett az eső, hogy azt gondoltuk, így soha nem fog véget érni, de amilyen hirtelen jött, amennyire intenzív volt, olyan gyorsan be is fejeződött és távozott. Látszik a háttérben, ahogy a hatalmas esőfelhők távolodnak tőlünk. No, de visszatérve a tegnap estére, a tegnapi horgász kalandomra, hát az sem volt hétköznapi. 2 dolog volt, ami kifejezetten frusztrált. Az egyik az, amit már biztos, hogy sokan megéltetek, ti is, hogy a szomszédaid folyamatosan fárasztanak, te pedig nézzek a fejedből, és egyet-egy kapásig sem tudsz eljutni. Az első nap délutánja, az első nap kora estéje baromi jól indult, hiszen 5 kapásból végül 3 alatt meg tudtam fogni. Azt gondoltam, hogy megvan a Szent Grál, megvan az a műcsali, amellyel bármikor tudok halat fogni. Ugyanazzal horgáztam, egyet-egy kapás nélkül megúsztam, míg a mellettem horgászó dél-afrikai srácok, a csapattársaim, akikkel együtt mentünk ki újfent ugyanarra a területre, azok pedig némi túlzással ahányat dobtak, annyi halat fogtak. Jó, ezek nem voltak nagy halak, ezek kisméretű jackek voltak, de mégis egy mozgalmas, izgalmas horgászatban volt részük. És egyszerűen nem értettem, hogy nekem miért nincs kapásom, amíg a titokra fény nem derült, ők egy teljesen más jellegű műcsalit használtak, egy nagyméretű olmot, amelynek a végén egy hatalmas nagy légy volt, egy nagy pompon, és ezt baromira ették akkor a jackek. Nekem ilyen műcsalim nem volt, így abban az aktív 30 percben, amikor lehetett ezeket fogni, kapás nélkül megúsztam. Ráadásul még a helyválasztásom is rossznak bizonyult, ugyanis egy olyan parti zónába sétáltam be, ahol nagyon gyorsan átcsaptak rajtam a hullámok, volt, hogy szó szerint a fejem felett csaptak át a hullámok, míg tőlem jobbra az afrikai srácok körülbelül 50 méterre bejebb tudtak sétálni, míg őket meg nem csapta át a hullám. Szóval nyilván nagyon sok múlik itt is a helyválasztásom, és mikor összeállt bennem a kép, hogy oda kellene menni a közelükbe, amikor összeállt bennem az is, hogy valami másik műcsalival kellene próbálkozni, amikor úgy gondoltam, hogy végre megvan minden, amikor végre esélyen van halat fogni, akkor abban a pillanatban az, amit előző nap meséltem, az valósággá vált. Ugyanis közvetlenül előttem, tényleg szó szerint a horgászbotom spicce alatt úszott el egy hatalmas 2 méter feletti cápa. Miközben erről mesélek, most is beleborzongok, félelmetes látvány ilyen közelről látni egy vad és erős ragadozó halat. Abban a pillanatban, hogy ezt megláttam, hát rohantam kifelé. Ezzel együtt persze a dél-afrikai srácok is, illetve a guide-unk is ordított, hogy azonnal mindenki hagyja el ezt a zónát, mert ahogy bestétedik, szinte biztos, hogy még több cápa jelenik meg azon a területen, és ez életveszélyessé válhat. Na csak ezek után még gondoljátok bele, azért csak kellett volna halat fogni, hiszen hajtott a halfogás vágya, de soha nem adom fel, és akkor végül műcsalit váltottam, és feltettem azt a nagyméretű, hát most minek nevezzem, távdobó wobblert, amit most a kezemben tartok. Ez egy 98 g tömegű, 145 mm hosszúságú
nagyon jól dobható, és a testében golyókkal ellátott csörgős wobbler. Ezzel könnyedén lehet dobni akár 100 méter távolságba is, viszont a dolog érdekessége, hogy ez nagyon lassan szabad csak mozgatni. Nem szabad rángatni, nem szabad gyorsan húzni, és hogyha sikerül egy éhes ragadozóhal felett elhúzni, akkor a támadás, a kapás is bekövetkezik. Úgyhogy már körülbelül 50 vagy 80 méterre kijjebb kellett állnom, az éjszaka sötétjében addig dobáltam, amíg végül sikerült megakasztanom azt a hatalmas, gyönyörű tretfint, az egyik vágyott halamat, amiért ide Gabonba érkeztem. Ugye magyarra fordítva ennek a halnak a neve óriás afrikai szálhal, egy nagyon különleges, unikális hal, amely érdekes módon ezt a gaboni zónát, ezt a területet kedveli. Ez nem jelenti azt, hogy az afrikai partszakaszok más részén ne lehetne megfogni, de itt sokkal nagyobb eséllyel megfogható, mint bárhol máshol, így nyilvánvaló, hogy az ideérkező horgász turisták első számú célhalává vált. Itt van az a felszerelés, amelyet a parti pergetés során használok. Hát ez könnyűnek semmiképpen sem nevezhető. Szó szerint hoztam egy digitális mérleget, meg is fogom pontosan mérni, hogy ez a 330 cm hosszúságú Assassin márkajelzésű nagyon kemény horgászbot a 14 000-es saltwater, azaz sósvízi horgászathoz kifejlesztett Twin Power Orsóval együtt, zsinórral feltöltve műcsaréval együtt, na vajon mennyit nyom? Mérleget lenullázom. Én a 8-900 g-nak satszolom ennek a teljes felszerelésnek az össztömegét, de hát a mérleg mindjárt megmondja a pontos számot. Te jóságos ég! 1 kg 25 dekagram a teljes tömege. Na hát ezért éreztem ezt ennyire nehéznek. Nesze neked könnyű pergetés. Ez nem könnyű pergetés, ez nehéz pergetés. Jó, de hát ilyen körülmények közepette, ilyen felszerelésre van szükség. Egyébként ezen a 14 000-es orsón 27-es fonott főzsinór található, amely belecsatlakozik egy 120-as fluorokarbon előtétzsinórba, amely harapásálló. Ennek a végén egy nagyméretű forgó, egy erős kulcskarika van, és ebbe van belefűzve az éppen használatos műcsali. Minden horgászatra való indulás előtt fél órával egy kis megbeszélés van a főépületben. Átbeszéljük a tapasztalatokat, ki mire szeretne horgászni, elkészülnek a végszerelékek, hogy mire a vízpartra ér a hajó, már ne kelljen ezzel ott időt tölteni. Mivel a lagúna északi partja volt az eredményesebb, ezért úgy döntöttek a guide-ok, hogy mindkét hajó csapata ott fog horgászni. Hamar rájött mindenki, hogy itt se papucsra, se cipőre nincs szükség. Egy hétig szinte fel se kell venni ezeket. Jöhetett az újabb kilométer séta, majd irány be a hullámok közé. Folyamatosan 2, de van, hogy 4 segítő is a horgászok mögött áll, ha bármire szükségük van, tudjanak segíteni. De van, hogy ők a kontroll, akik rád szólnak, ne menj beljebb, mert ha elragad az áramlat, senki sem fog tudni megmenteni. Mint a rossz gyerekek. Csak még egy lépés. Most nem figyelnek. Na még egy lépéssel beljebb. Azért a víz az úr, áll Petőfi Sándor versében. Hamar megmutatja a hullám, milyen ereje is van.
Pláne, ha a horgász közben befele húzza a hal fárasztás közben, mert nehéz stabilan megállni az örvénylő vízben. Egy újabb gyönyörű afrikai szálhal Gábor kezében egy fotó erejéig. Aztán már mehet is vissza a hal a hullámok közé. Nagyon jól megfigyelhető volt ezen a túrán a kapásidő jelensége. Ha egy valaki halat fog, ha sikerül abba a zónába műcsalit juttatni, nagy az esély, hogy újabb halakat hadd gyorsan horogra. Ez van, hogy akár egy órát is eltarthat, és 6-8-10 hal is zsákmányul eshet. De volt olyan nap, hogy nem tartott tovább a longfin jack halak rohama, mint 1 perc. Akinek abban az 1 percben bent volt a műcsaléja, az fogott halat. Aki viszont a partról látva a fogásokat elindult befele, hogy dobjon, már kapás nélkül tekerte ki a csalit. Az a gumihal valami jót lett volt. Ó, váltás volt. Itt van életem legnagyobb netfinje. Fú, hogy gyönyörű hal. Nyugságos ennyi. Hatalmas hal. Itt minden egyes halért meg kell dolgozni, meg kell érte az elemekkel küzdeni.
Nagyon kellemes ebben a puha, világos színű óceánparti homokban sétálni. Minden szép, idilli, pont olyan, mint amilyet az ember a képeslapokon lát. De sajnos, ha arrébb megyünk egy 5 métert, akkor szembesülünk a valósággal, amely már közel sem ilyen szép, tiszta, mint amilyet a tengerparton vagy az óceánpartján látunk. Sajnos ezt a szomorú valóságot a legritkább esetben mutatják meg a turistáknak, hiszen nyilvánvaló az adott ország turisztikájának, imidzsének ez baromira nem tenne jót, de tudomásul kell venni, hogy az Afrika partjai mentén szinte mindenhol elképesztő mennyiségű műanyag, szemét látható. És ami itt van, ez még istenes, mert itt néhány szemétkupacot látunk, amit az óceán kisodort, de vannak olyan területek, ahol ez szó szerint hegyekbe halmozódva látható. És amerre megyünk, mindenhol. Szörnyű azt látni, amikor az érintetlen esőerdőkből előbukkanó elefántok a szemétkupacok között keresik a táplálékukat. Európában, illetve az európai tengereken szerencsére nem ennyire szörnyű a helyzet, hiszen azért nálunk már megoldott a hulladékkezelés, megoldott a műanyagok szelektív gyűjtése, sőt, mióta Magyarországon bevezették a visszaválthatóságát a palackoknak, 50 forint azért csodákra képes. Ettől a pillanattól kezdve, vagy ettől az évtől kezdve az utcáinkról, köztereinkről mindenhonnan eltűntek a műanyag flakonok. Mondanám, hogy vezessék be itt is ezt az egyszerű megoldást, és azonnal eltűnnének az óceánpartjáról, illetve az utcákról a műanyag flakonok. De addig, amíg azt látjuk, hogy a megáradt folyókon több a szemét, mint maga a víz, és tulajdonképpen az emberekben nincs az a fajta tudatosság, és mondjuk ki kerekperec, az a fajta igény, hogy tisztának szeretnék látni a környezetüket, addig nehezen lesz változás. Nem kell messzire menni, a főnökasszony, aki ennek a tábornak az üzemeltetője, aki nagy természetvédő, és kényes ügyel arra, hogy a tábor és környéke a lehető legtisztább, legrendezettebb legyen, kiváló példát mutatva ezzel mindenkinek. Ő mutatta nekünk azt a Facebook posztot, amely a szomszédos Kongó egyik megáradt folyóját mutatja, ahol elképesztő tömegben, mennyiségben ömlik bele az óceánba a műanyag szemét. És ez csak egy ország egyetlen folyója. Akkor gondoljatok bele, hogy mit ér az a munka, nyilván nem lebecsülve azoknak a lelkes és elszánt embereknek a munkáját, akik a tengereken, az óceánokon próbálják meg összegyűjteni a millió tonna számra felhalmozódott műanyag hulladékot. Ez olyan szélmalomharcnak tűnik, miközben a problémát csírájában kellene elfojtani, a forrását kellene ennek megszüntetni. Bízom benne, hogy előbb-utóbb Afrika is felnő erre a szintre, és valóban minden óceánpartjuk kristálytiszta lesz. Több horgásznap tapasztalata alapján egyértelműen jól látszódik az, hogy a naplemente előtti 1 óra hossza az rendkívül aktív, abban az időszakban lehet megfogni tulajdonképpen a halakat. Ahogy bestétedik, akkor már jó esetben egy-egy kapást lehet maximum elérni, aztán véget ér a tűzijáték. A csapat úgy döntött, hogy ha a naplemente időszak ennyire jól működik, akkor próbáljuk meg, nézzük meg, hogy működik-e a napfelkelte előtti időszak. Még nincs 5 óra sem, koromsötét van, és azt tervezzük, hogy most kimegyünk az előző napok eredményes helyszínére, és megpróbáljuk a napfelkelte időszakában a horgászatot, hát ha hasonlóképpen eredményes, vagy esetleg adhat másfajta halakat is. Hamarosan ki fog derülni. Beszállok a csónakba, aztán hajrá! Északi vagy déli part? Mindig ez a legfontosabb kérdés az indulás előtti megbeszélésen. Mivel az elmúlt napok tapasztalata egyértelműen azt mutatta, hogy az északi oldalról eredményesebb a pergetés, ezért mindenki ezt az oldalt preferálta ismét. Aztán, hogy ki akar a belső földnyelven hullámlovagolni, vagy ki a partról a lagúna által kimosott árokban horgászni, már mindenki a helyszínen dönti el. Hely van bőven, aztán ha valamerre beindul a halfogás,
Hamar összehúzza oda a horgászokat. A napfelkelte időszaka igen eredményes volt ezen a napon. Hamar horogra akadtak az első halak. Volt, hogy egyszerre többen is halat fárasztottak. Gábornak egy újabb halfaj került fel a fogási listájára. Ez egy szenegáli kob, ami Nyugat-Afrika partvidékén őshonos, és kifejezetten kedveli a sekélyebb, iszapos vagy homokos tengerpartokat. Hamar horogra került egy longfin jack is. Ez a hal már egész közel kapta el a műcsalit. A dagály egyre csak emelkedett, ezzel együtt a hullámzás is felerősödött. Gyere kijebb, Gábor, jött a figyelmeztetés. Túl erős az áramlat már itt bent. Újabb bronzszínű Cubera snapper, mintha egy páncéllal lenne felvértezve ez a hal, olyan kinézetet kölcsönöznek ki az erős mintázatú pikkelsor. Az esőt nem úsztuk meg ma sem.
Bár igazából nem sokat számíthat, hogy csak akkor ázunk-e fentről, ha átcsap rajtunk a hullám. Érdekes, hogy most is volt egy aktív óra, amikor több jó kapást is el lehetett érni. Akkor fogtam én is a 3 különböző szép halamat, illetve a kollégák, akikkel együtt kora reggel kijöttem, ők is fogtak több különböző fajta szép halat. Érdekes, hogy ugyanaz a zóna, amely tegnap este tulajdonképpen csak a trettfinek zónája volt, szinte mindenki azt fogott. A mai nap folyamán egyetlen egy trettfin sem jött. Tök érdekes, teljesen más halak vették át a reggeli időszakban a zónát, teljesen más halak uralták ezt a területet, de bánja a fene, hiszen egy újabb szép halfajtával gyarapodott a fogási listám, illetve 3 különböző faj egyede akadt a horgomra. Nagy csata, nagy küzdelem volt, megérte korán kelni. Látogass el Dél-Magyarország egyik legkedveltebb horgászparkjába, az Ezüst-tó horgászcentrumba. Az igényesen kialakított területen 45 horgászállás várja a horgászni vágyókat, ami horgászversenyek megrendezésére is alkalmas. Az élmény és a halfogás garantált. Ha több napra érkezel, 4 teljesen felszerelt vízparti vendégház áll a rendelkezésedre. Csak kilépsz az ajtón, és már horgászhatsz is. Várunk szeretettel Kiskunhalason, az Ezüst-tó horgászcentrumban. Amikor kiderült, hogy Gabonba utazok, és erről barátaimnak, ismerőseimnek meséltem, akkor nyugodtan mondhatom, hogy a legtöbben azt sem tudták, hogy merre van ez a csodás ország. Hogy teljesen őszinte legyek, én sem voltam 100%-ig képben. Miután utána néztem, akkor derült ki, ugye, hogy ez Fekete-Afrika. És ezután joggal merülhet fel a kérdés, hogy nincsenek itt olyan veszélyek, amelyek az európai emberekre leselkedhetnek. De természetesen vannak, hiszen minden afrikai országban vannak olyan betegségek, vannak olyan ránk leselkedő veszélyek, amelyekre fel kell készülni mindenkinek, aki ide vagy bármelyik másik afrikai országba érkezik. Az első, amit már a határon is ellenőriznek, amikor belép valaki az országba, és az nem csak Gabonra igaz, hanem a legtöbb egyéb afrikai országra is, az a sárgaláz. Pontosabban a sárgaláz elleni védőoltásra szüksége van azoknak, akik be akarnak lépni. De ez nekem megvan. Egyébként érdekessége ennek az oltásnak, hogy ezt elegendő egyszer felvenni, és az tulajdonképpen egy egész életre szóló védettséget jelent. De hogyha tovább lapozgatom a nemzetközi oltási kiskönyvemet, hát akkor itt jó néhány egyéb más oltás is látható. Lassan már az atomvillanás ellen is be vagyok ótva a sok külföldi túra miatt, de hát ha ezt követeli meg az adott ország a mi biztonságunk érdekében, akkor nem kérdés, ezeket be kell adatni. A másik betegség, ami ellen védekezni kell, az a malária. Talán kevesen tudják, de mind a mai napig Afrikában a legtöbben malária fertőzésben halnak meg. Ezt vérszívó rovarok, szúnyogok terjesztik, és nagyon érdekes, hogy lehet, hogy itt ebben a közegben ez nincs jelen, de leggyakrabban pont a lakott területek környékén vannak a legnagyobb veszélyben az emberek, hiszen a maláriával fertőzött beteget, ha a szúnyog megcsípi, és átadja, vagy megcsíp egy következő embert, szinte biztos, hogy a fertőzés létrejön. De ezzel ellen lehet védekezni, hiszen vannak már a malária megelőzését szolgáló nagyszerű gyógyszerek. Az egyik a Mefloquine, a másik pedig a Malaron. A Mefloquine-nek az előnye, hogy sokkal kevesebb szemet kell belőle beszedni az azonos hatás elérése érdekében. Ezt hetente mindösszesen csak egyszer kell bevenni, de fontos, hogy ezt már az utazás megkezdése előtt meg kell tenni, majd utána 4 egymás követő hétig kell még szedni, így összesen 5 szemet kell bevenni,
így a szervezetre gyakorolt mellékhatása minimális. Régebben a malária elleni gyógyszereknek volt egy olyan káros mellékhatása, hogy rémálmokat vagy alvászavart okoztak, semmilyet ennél a gyógyszernél nem tapasztaltam, holott már nem az első afrikai túrám, ahol szedem ezt. Mivel pont egy héttel ezelőtt vettem be az első szemet, így elérkezett a második szem bevételének az ideje. Célszerű evést követően bevenni, bőfolyadékkal, mint minden gyógyszert. Még két további termék látható itt az asztalon. Az egyik az egy malária-teszt, míg a másik, ha mégis bekövetkezett a malária fertőzöttség, akkor ezzel a gyógyszerrel tudjuk azt kezelni. Nagyon fontos, hogy az előbb bevett prevenciós célt szolgáló gyógyszer az nem véd meg a malária fertőzéstől, viszont a tünetei, a lefolyása a betegségnek az lényegesen enyhébb kimenetelű lesz, illetve biztos, hogy nem fog meghalni. És mielőtt folytatnám, hogy milyen veszélyek leselkedhetnek ránk egy ilyen afrikai országban, már a fülemben cseng, hogy hát menne a franc oda, minek kockáztassam az egészségemet. Te is hülye vagy, hogy ilyen helyekre utazol. Ezerszer megkaptam már ezt, de hát akkor miért jövök ide? Mert nyilvánvaló, hogy olyan élményekben lehet részem, amelyeket nyugodtan mondhatom, ha csak a vad természetre gondolok, és nem a horgászatra koncentrálok, akkor ezeket az élményeket, amiket itt átélek és nap mint nap elém dobja a természet, vagy szembesülök vele, még a Varasparkban vagy egy állatkertben sem láthatok vagy tapasztalhatok meg. Elég, ha csak arra gondolok, hogy tegnap előtt, igen, amikor jöttünk vissza a délelőtti horgásztúráról, igaz, hogy szakadó esőben, de előttünk a folyón úszott át 3 elefánt, majd szépen lassan, komótosan kimásztak a vízből, és senkitől sem zavartatva legelésztek a parcili növényzetből. Tehát annyira kézközelben van a természet, annyira részeseivé válunk egy ilyen közegben a természetnek, amit azt gondolom, hogy ha csak lehetőség van rá, mindenkinek jó szívvel ajánlok, hogy legalább egyszer élje meg, tapasztalja meg. Magasra emelt ormány, széttárt fülek, feltartott agyarak. Az elefántvika jelezte felénk, hogy eddig és ne tovább. Ez az a látvány, ez az az élmény, amit nem lehet az állatkertben megtapasztalni. A vadonban ilyet látni, ilyet tapasztalni, hihetetlen. És milyen további veszélyek leselkedhetnek még ránk itt? A folyó túloldalán már egy érintetlen esőerdő, egy hatalmas nagy nemzeti park található. Több 100 kilométeren keresztül az érintetlen őserdő, és annak minden lakója nyugodtan élheti az életét. Na ott aztán minden előfordulhat. Ezek közül, amit kiemelnék, Gabon erről a leghíresebb talán, az a gaboni vipera, amely a világ egyik legveszélyesebb kígyófajtája. De ne csak a veszélyekről, hanem a dzsungelben rejtőző vagy megbúvó szépségekről és vadállatokról is érdemes szót ejteni. Gabon kifejezetten híres a gorilláiról és rendkívül színes madárvilágáról. A szettekamai táborban különös építőmesterek dolgoznak, a fekete szövőmadarak. A hím egész testét mély fekete tollak borítják, sárgán izzó szeme pedig éberen figyel, miközben a friss fűszálakat precíz mozdulatokkal fonja össze, hogy látványos, gömbölyű fészket formáljon, amely a levegőben függ, akár egy zöld műalkotás. Minden szál a párválasztás üzenete. Azt hirdeti, hogy a madár erős, ügyes és kitartó. Amint a fészek elkészül, a hím türelmesen várja, hogy egy tojó belépjen, és elfogadja a mesterművet közös otthonuknak. Nagyobb zajjal dolgozik a másik melós csapat, a sárga, vagy más néven falusi szövőmadárbrigád. De az eredmény ugyanaz, egy fa, ami tele van függő fészkekkel. De ha figyelmesen járunk a táborban, sok szép madarat vehetünk szemügyre.
de hogy ne csak a szárazföldet említsem, hanem az óceánt is. Nyilván azok a turisták, akik nem a horgászat kedvéért jönnek ide, hanem szeretnének itt nyaralni, pihenni, fürdőzni, azért számoljanak azzal, hogy az Atlanti-óceánnak ez a területe nem kevés cápafajt rejt. Ezek közül a legveszélyesebb, egyik legagresszívebb cápafajta az a bikacápa. Ez nem jelenti azt, hogy törvényszerűen meg fog minket támadni, de sajnos balesetek fordultak már elő. Amit azért nem szabad elfelejteni az itt legnagyobb számban előforduló bikacápáról, hogy annyira erős a harapása, annyira élesek a fogai, hogy akár egyetlen egy harapással képes bármilyen átlagos méretű halat kettészelni. És ha ne adj Isten, mondjuk ez a lábunk vagy a karunk lenne, akkor azt ugyanolyan lendülettel tudná egy pillanat alatt leharapni. Itt ugye a probléma az, hogy mivel távol vagyunk mindentől, távol vagyunk az elsősegélynyújtó lehetőségektől, kórháztól, ezért valószínűleg mire eljutnánk oda, hát lehet, hogy elvérezne az, akit a cápatámadás ért. Azt gondolom, hogy sikerült ebből a hullámlovaglásból kihoznom a maximumot, és az elmúlt napokban sikerült azokat a vágyott halfajokat megfogni, amiért Gabonba utaztam. Persze lehet ezekből még nagyobbat fogni, hiszen milyen a horgász mindig szeretne minden halfajtából a létező legnagyobbra szert tenni, tehát maradjunk a realitások talaján. Az eddig kifogott halakkal és azok méretével is maximálisan elégedett vagyok. Viszont pont reggel, amikor itt horgáztam, akkor szembesültem vele, hogy amikor megfogtam az egyik jacket, akkor a guide-om elkérte azt, és egyből feltűzte egy cápázó végszellék horgára. Ugyanis azok a cápák, amelyek itt járőröznek, amelyeket már sokszor szinte a botom alatt láttam, azok meg is foghatók. Na most kérdeztem, hogy van-e ilyen cápázó felszerelés, amelyen én is esetleg meg tudnám ezt a módszert próbálni. Mondták, hogy természetesen nincsen más teendő, mint megfogni a csalihalat, majd azt feltűzni, és itt az áramlatok segítségével szabadon úsztatni. Aztán, hogyha a cápa itt van, ha meglátja a sérült, beteges, rossz mozgású jacket, akár el is kaphatja. Tehát a mai napi feladat, a mai délutáni dolgom az lesz, hogy fogja a csalihalat, majd későbbiek folyamán megpróbálni a cápázást. Aztán mit tartogat a délután, ki fog derülni. Felkerült a horogra a Longfin Jack, és már úszhatott is az áramlatok között a beljebbi zónákba. Vajon felkelti egy cápa figyelmét? Van itt annyi cápa, hogy ebben az őrült hullámzásban kiszúrja a csalihalunkat egy? Jó nehéz ez a cucc. Vajon meddig kell tartani? Millió gondolat kavarog az ember fejében, arra várva, hogy legyen egy kapás legalább. Valami húzza. Egyértelműen valami viszi le a zsinort az orsóról. Na, most nem szabad kapkodni, mert akkor biztos a halvesztés. A féket behúzni, aztán kezdődjön a harc. Cápa van a horgon, kiabált Dave a többi horgásznak, hogy tudják, a zsinórunk megállíthatatlanul fog száguldani a környékükön. Ahogy az ellenfél megérezte, hogy bajban van, nagyobb sebességre kapcsolt. Gábornak igencsak koncentrálnia kellett, hogy el ne veszítse egyensúlyát. Okay, start walking back to the beach. Yeah. Gyalogolj ki a part felé, jött az utasítás. Much tension as you can on it. Folyamatosan terhelve legyen a zsinór.
Okay, stay here for now. Mintha egy tenger alatt járóba akadt volna a szerelék, olyan elementáris erővel húzta a felszerelést Gábor kezébe. Ezt állva egyszerűen lehetetlen megtartani. Ha nincs hova betámasztani a botnyelét, egyszerűen nem bír az ember terhelést adni a felszerelésnek. Akkora tömeg van a túloldalán. Az erős fék ellenére is húzza lefele a cápa a zsinórt. Centiméterről centiméterre lehet csak visszanyerni tőle a távolságot. Hogy? Ja. Here we go. Okay, but you must put over your shoulder and toe. Straight stick. Ugyanezt csináld, a válladra rakod és vontatod. Na, ez nem egy gyakran látott fárasztási módszer, de a leghatékonyabb ekkora ellenfél esetén. Itt aztán feszül minden. Közben az izmok felsavasodnak, és azt mondják, ennyi volt, kell pár másodperc pihenő. Csak reménykedünk benne, hogy a cápa legalább ennyire fárad a túloldalt. Operatőr kollégánk Takács Peti is besegít, együttes erővel csak legyőzik azt a halat. Egyszerűen nem lehet tekerni az orsó hajtókarját, hiába nagy az áttétel, az ellenfél is nagy. Na, akkor vissza a húzzuk, ahogy bírjuk módszerhez. Séta a part felé, majd visszafordulni és feszes zsinór mellett feltekerni a nyert távolságot. Aztán újra séta. Amikor már sétálni se bírt Péter, Gábor besegített, kesztyűvel megfogva a zsinort húzza folyamatosan. Ennek ki kell jönnie. Ott a farka!
Oh, it's a big one. It's a big one. Very nice. Oh, it's a very nice fish. I just saw the tail. Ez egy nagy hal lesz, mondja Dave. Szerencsére a cápának is elfogyott az ereje szép lassan, így együttes erővel le tudtuk győzni. De most hogy vegyük ki? Várj egy hullámot. A hullámok is segíthetnek nekünk. Gábor nem sokat gondolkodott, odaugrott a hatalmas cápa farokúszójához, és abba belekapaszkodva húzta végül partra. There's a nice fish. Ez hatalmas csata volt. Csak kifogtuk. A horgot csak egy fél méteres acélkampóval lehet kiszabadítani, senki nem akar a cápa szájába nyúlkálni, mert az íny takarásában tűhegyes fogsor rejtőzik. Parton a csaknem 2,8 méteres bikacápa. A gaboni túra égköve. Túl sokáig nem szabad a parton tartani ezt a fenséges ragadozót, minél hamarabb vissza kell húzni a vízbe. Erre a guide-ok is mindig nagyon odafigyelnek. Vigyáznak a halállományunkra. Te is kellettél hozzá. Várjál. Sajnos ez a horgásztúra is véget ért, és azért mondom, hogy sajnos, mert nagyon nehéz lesz egy ilyen intenzív horgásztúra után visszacsöppenni a hétköznapokba. Minden vágyam, amiért Gabonba utaztam, az teljesült, sőt, még sikerült is túl teljesíteni, és egy olyan halat a bakancslistámon kipipálni, amelyre valójában itt, ezen a horgásztúrán nem számítottam. Horgáztam már jó néhány alkalommal különböző tengereken, nagy óceánokon, de egészen más egy nagy biztonságos hajóban ülni, és onnan kergetni a ragadozó halakat, mint amikor az ember beleáll a vízbe, átcsap rajtad a hullám, a természet, a vad erőkkel fűszerezett óceán részévé válsz, és ott próbálod meg becserkészni annak a legvadabb harcosait. Ez egy olyan fantasztikus adrenalin bomba, amelyet eddig sehol, semmilyen körülmények közepette nem élhettem meg. Minden percét élveztem ennek a horgászatnak, még akkor is, hogyha voltak ennek nehéz vagy kellemetlen pillanatai. Na de hát erről szól a vadvízi horgászat.
És hogy végül sikerült még egy hatalmas cápát is megfognom ezen a túrán, hát ez lett a hab a tortán. Itt szeretném megköszönni operatőr kollégámnak, Péternek a segítségét, aki nélkül valószínűleg így elsőre ez nem sikerült volna. Köszönöm, Péter, hogy most is a segítségemre voltál. Ennek az óriási bikacápának a fárasztása adta meg a kegyelemdöfést egy rendkívül fárasztó hétnek a végén. Egyébként is már baromi fáradtak voltunk, de miután ezt kifogtuk, hát szó szerint kiterültem. Well done. Well done. Kész. Megvoltam. Gaboni tengerpart. Homokos tengerpart. Hullafáradt horgászok. Nem ajánlott itt vízbe menni. Őrült horgászat Afrikában. Narrátor Epres Attila. Fényképezte David Taylor és Takács Péter. Producer Döme Gábor. Rendezte Takács Péter. Utazásunkat ezúttal is az Adventure Fishing utazási iroda szervezte. Köszönet érte Pálfai Gábornak.